Százszor vagyok már libetel. Hát én mondtam már neked, bassza meg az Istót, nem érti meg. Kusuljam Te is már. bassza meg az Istót, mondd már meg az a sészéket. Mindjárt altatlak itt bent. Vannak a... 40 vannak, nézd meg, anya! Mit csöröksz azokkal? Nem bírok hallani. Csöröksz azokkal a videókkal. Hon voltál tennap? Ha? Hon csavarogtál? Dugni voltam. Gyugni! Mit, hagymát? Hagymát. Na, azért fáj a derekad most. Igen. Ajjajjaj, az már elég baj. Hogy az Isten nyilába? Én mondtam neked, hogy hallgass rám, azt nem akar sose rám hallgatni. Hiába betel az ember. Bassza meg a hergobálos kentetice. Úgy csak úgy néna piros csík főfelé, hogy kajabálok. Néna módal. Kajabálj már te is onnan. Szólsz valamit? Nem. Né. Hangosabban. Nem érdekel. De rá kell, hogy érjék. Én mondom te neked. Na, befejezzük akkor.